közelséget től. Minden teremtmény térdre hull trónod előtt. Igen, Jézus, minden teremtmény térdre hull előtted, mert Te vagy az egyetlen Úr, és nincsen más Isten rajtad kívül. Te vagy az első és az utolsó, Te vagy a kezdet és a vég. Te vagy az út, az igazság és az élet. Te vagy a feltámadás és az élet. Uram, ezen a mai napon leborulunk előtted. Téged magasztalunk, Téged imádunk. Teljes szívünkkel, teljes lelkünkkel, elménkkel, mindenünkkel, amink van. Uram, vágyunk a Te jelenlétedre. Te vagy az Isten, Te vagy az Úr, Te vagy az első és az utolsó. Te vagy a kezdet, Te vagy a vég, Te vagy az élet, úgy imádlak én, mert a hegyek leomlanak, de a Te hűséged, Jézus, mindörökké megmarad, mert a sziklák elolvadnak, de a Te hűséged, Jézus, megmarad. Te vagy az Isten, Te vagy az Isten, Te vagy az Úr, Te vagy az Úr, Te vagy az első Te vagy az első és az utolsó. és az utolsó. Te vagy a kezdet, Te vagy a kezdet, Te vagy a vég, Te vagy a vég, Te vagy az élet, úgy imádlak én, mert a hegyek leolvadnak, de a Te hűséged, Jézus, mindörökké megmarad, mert a sziklák elolvadnak, de a Te hűséged, Jézus, megmarad, mert a hegyek leomlanak, de a Te hűséged, Jézus, mindörökké megmarad, mert a sziklák elolvadnak, de a Te hűséged, Jézus, megmarad. Uram Jézus Krisztus, az élő Isten fia, Te közöttünk vagy. Mennyei Atyánk, hálát adunk neked, hogy ismerhetjük a legszentebb nevet. A legszentebb név, amely adatott nekünk, Jézus. Jézus nevére meghajol minden térd, a mennyben, a földön és az alvilágban. Ilyen hatalmas nevet kaptunk, ilyen hatalmas a Te jelenléted közöttünk. Uram, most a lelkemben arra gondolok,
amit egyszer Péterrel beszélgettél. Uram, a szívemen van az a gondolat, hogy szeretsz te engem? Ezt kérdezett Pétertől. És akkor ő válaszolja, hogy Uram, persze, hogy szeretlek. És te újra és újra megkérdezed, szeretsz te engem? Uram Jézus, te mindent tudsz. Te azt is tudod, hogy mennyire szeretünk téged. Uram Jézus, te ismered a szívünk rejtekeit, ismered a kimondatlan szavainkat, ismered vágyainkat, törekvéseinket. Szent jelenléted elé hozzuk azokat is, amiket soha nem mertünk kimondani. Uram Jézus, itt vagyunk előtted, és azzal az apostoli lelkülettel, hogy Uram, te mindent tudsz, azt is tudod, mennyire szeretlek. Uram Jézus, küldd el szent lelkedet, megígérted, és küldd el szent lelkedet, hogy lássunk téged, hogy ne csak megszokás, ne csak gyakorlat legyen az, hogy eléd jövünk, eléd térdelünk, hanem küldd el lelkedet, hogy lássunk téged, lássuk gyönyörűséges arcodat, meleg tekintetedet. Jézusom, jöjj, érints meg minket, és mi látni fogunk téged. Örök szeretettel szeretsz, és kérlek, add, erősíts minket, hogy örök szeretettel szeressünk, és jánosi lelkülettel boruljunk eléd, szeressünk téged, csodáljunk, elmerüljünk te benned egészen, elmerüljünk benned egészen. Amen.
Magasztallak téged, Istenem, királyom, és áldom nevedet örökkön örökké. Áldalak téged minden nap, és dicsérem nevedet örökkön örökké. Uram Jézus Krisztus, ezen a napon a te nevedben gyűltünk össze, azért, hogy imádjunk téged, azért, hogy felmagasztaljuk a te szent nevedet. Összegyűltünk a testvérekkel, Erdély minden tájáról. Te hívtál meg bennünket ide. Kérlek, Uram, hogy áldj meg bennünket azzal az áldással, amivel meg akarsz ajándékozni bennünket. Te látod mindannyiunk szívét, milyen szívvel jöttünk ide, milyen szívvel állunk eléd, milyen fájdalmakat hoztunk eléd, vagy milyen ajándékokat adunk neked. Uram, át akarjuk adni ezen a mai napon az életünket, a problémáinkat, az örömeinket. Te eléd akarjuk helyezni ezeket a te szent kezedbe, Uram, hogy te rendelkezz vele, te rendelkezz az életünkkel, és te áldj meg bennünket. Uram, hálát adok neked minden testvérért, akit elhívtál ezen a napon. Hálát adok neked ezért a találkozóért, és hálát adok a te szentségi jelenlétedért. Add, hogy a szívünkben a te jelenléteddel menjünk majd el innen, és téged tudjunk hordozni, és a világba kivinni a családtagjainknak és minden embernek a te szeretetedet tudjuk közvetíteni. Legyen áldott a te szent neved. Áldjad én lelkem az Urat. Amen. Én pedig szüntelen remélek, egyre jobban dicsérlek, hajban beszéli a te igazságodat. Hadd legyen most a dalom, jó illatú oltárodon, nagyon szeretlek téged, nagyon szeretlek téged, nagyon szeretlek téged, Jézusom.
szeretlek téged, Jézusom. Uram, te hozzád futok, élő vízre szomjazom, közelséged domínó én nékem. Kérlek, ne menj el tőlem, légy mindig segítségem, úgy kívánlak téged, Istenem. Én pedig szüntelen remélek, egyre jobban dicsérlek, ajkam beszéli a te igazságodat. Hadd legyen most a dalom, jó illatú oltárodon, nagyon szeretlek téged, nagyon szeretlek téged, nagyon szeretlek téged, Jézusom. Én pedig szüntelen remélek, egyre jobban dicsérlek, ajkam beszéli a te igazságodat. Hadd legyen most a dalom, jó illatú oltárodon, nagyon szeretlek téged, nagyon szeretlek téged, nagyon szeretlek téged, Jézusom. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében Amen. békesség veletek. És a te lelkeddel. Ma esti szentmisénket meghalt Mária és meghalt György testvéreinkért ajánlom fel. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, bánjuk meg bűneinket, hogy tiszta lélekkel ünnepelhessük az Úr Jézus Krisztust. Urunk Istenünk, könyörülj rajtunk! Mert vétkeztünk. Urunk, mutasd meg nekünk irgalmasságodat! És add meg nekünk az orvosséget. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen minket az örök életre. Amen. Irgalmaz én nekem, jó Atyám, Istenem, irgalmaz, én nekem, kegyelmez Jézusom, megváltó Krisztusom, kegyelmez Jézusom, irgalmaz mi nekünk, Szentlélek Istenünk, irgalmaz mi nekünk. Tiéd a dicsőség és imádás, felemeljük kezeinket, és dicsérjük szent nevet.
senki nem ér föl hatalmas. Könyörögjünk. Urunk Istenünk, kegyelmed mindenkor indítson és kísérjen minket, hogy figyelmünk szüntelenül a jó tettekre irányuljon. A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Próféta könyvéből. A seregek ura bőséges lakomát rendez minden nemzetnek ezen a hegyen. Lakomát, ahol lesz finom bor, zsíros legjava falat és erős színbor. És ezen a hegyen leveszi a leplet, amely minden népet betakart, és a fátyolt, amely minden nemzetet elborított. Örökre megsemmisíti a halált. Istenünk, az Úr letörli a könnyet minden arcról, lemossa népéről a gyalázatot, lemossa az egész földön. Ő, az Úr mondta ezt. Azon a napon majd így beszélnek: íme a mi Istenünk. Benne reméltünk, hogy ő megszabadít minket. Ő az Úr, s mi benne bíztunk. Örüljünk és újjongjunk szabadításának. Lám, az Úr keze megpihen e hegyen. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Emlékezzél meg az Úr jóságáról. Emlékezzél meg oltalmáról. Mert olyan magas, mint az ég, bősége és megtartó kegyelme hozzánk. Nagy az ő kegyelme népe iránt. Viharokban ő erős váró, mikor szélvész dúl karjába zár. S amilyen távol vannak kelet, oly messze veti el tőlünk bűneinket. Soha nem fogy el irgalma népe iránt. Soha nem fogy el irgalma népe iránt. Szent lecke Szent Pál apostolnak a Filippiekhez írt leveléből. Testvéreim, tudok nélkülözni, de tudok bőségben is élni. Megszoktam mindig mindent, a jól lakást és az éhezést, a bővelkedést és a nélkülözést. Mindenre képes vagyok abban, aki nekem erőt ad. Mégis jól tettétek, hogy szükségemben segítségemre voltatok. Az én Istenem gazdagságának mértéke szerint a ti szükségeteket is bőségesen kielégíti majd Jézus Krisztus által elnyert dicsőségben. Legyen dicsőség Istennek, a mi atyánknak, örökkön örökké. Amen. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Énekel szeretetét.
legyen veletek! És a te lelkeddel. Evangélium Szent Máté könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! Abban az időben Jézus ismét példabeszédekben szólt a főpapokhoz és a nép véneihez. A mennyek országa olyan, mint amikor egy király mennyegzőt rendezett a fiának. Elküldte szolgáit, hogy szóljanak a meghívottaknak, jöjjenek a mennyegzőre. Ők azonban nem akartak jönni. Erre más szolgákat küldett. Mondjátok meg a meghívottaknak, íme a lakomát elkészítettem. Ökreimet és hízlalt állataimat leöltem. Minden készen áll. Jöjjetek a mennyegzőre. De azok mindezekkel mit sem törődve szétszélettek. Az egyik a földjére ment, a másik az üzlete után nézett. A többiek pedig a szolgáknak estek. Összeverték, sőt, meg is ölték őket. A király nagy haragra lobbant. Elküldte seregeit, és felkoncoltatta a gyilkosokat, városokat pedig felégette. Azután így szólt a szolgákhoz: a mennyegző kész, de a meghívottak nem voltak rá méltók. Menjetek hát ki az útkereszteződésekre, és akit csak találtok, hívjátok el a mennyegzőre. A szolgák kimentek az utakra, és összeszedtek mindenkit, akit csak találtak, gonoszokat és jókat egyaránt. A lakodalmas ház megtelt vendégekkel. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Minden láthatónak és láthatatlannak teremtőjében, hiszek az egy Úrban, Jézus Krisztusban, és Isten egyszülött fiában, aki az Úrnától született, az idők kezdete előtt, Isten az Istentől, világosságban világosságtól, valóságban a valóságos Istentől, születetlen teremtmény, az Atyával egyébként, és Isten által lett. Érjétek emberekért, a mi üdvösségünkért, leszállott a mennyből, megtestesült a Szent Életeiből, Máriától és emberileg. Pancius Pilátus alatt érjétek keresztet színetét, inhalálás szemet és ellenetét. Harmadnak föltámadott az írásunk szerint, fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbján, de újra eljön dicsőségben, ítéli élőket és holtakat, és országának minden szélet. Hiszek a Szentlélekben, Urunkban és éltetőnkben, aki az Atyából és a Fiútól származik, aki én úgy imádunk könyvítjük, mint az Atyát és a Fiút. Ő szólt a proféták szavával. Hiszek az egy, szent, katolikus és apostoli anyaszentegyházat. Vallom az egykerességet, a bűnök bocsánatára, várom a föltámadását, és az eljövendő örök életet. Amen. Forduljunk könyörgő lélekkel mennyei Atyánkhoz, aki mindannyiunkat meghív Szent Fia lakomájára. Urunk, könyörgünk hozzád az egyház vezetőiért, áld meg Ferenc pápánkat és az egyház püspökeit, te szent lelked vezesse őket, általuk újítsd meg a te egyházadat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Vezesd a világ vezetőit, és add meg a békét Ukrajnában, a békét Izraelben, a békét az egész világon. Kérünk téged, hallgass meg minket. Elét hozzuk Erdély minden karizmatikus közösségét, azok vezetőit, mindenkit, aki szolgálatot teljesít ezekben a közösségekben, közösségek tagjait és szimpatizánsait. Áld meg, Uram, mindnyájunkat, és add, hogy betöltsük azt a küldetést, amit ránk bíztál. Kérünk téged, hallgass meg minket.
Elét hozzuk beteg testvéreinket, különösen Gordon testvérünket, aki súlyos állapotban, kórházban van. Hisszük, hogy Te bármit megtehetsz, gyógyítsd meg őt, legyen meg a Te akaratod. Kérünk Téged, hallgass meg minket. Otthon maradt családtagjainkat hozzuk eléd, Uram. Add meg azoknak, akik még nem ismernek Téged, hogy úgy ismerjenek Téged, ahogy mi ismerünk. Kérünk Téged, hallgass meg minket. Mennyei Atyánk, engedd, hogy hívó szavadat soha el ne nyomja szívünkben a világ zaja, és mindig készek legyünk hívásod követésére, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Imádkozzatok, testvéreim, hogy az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadj el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicsőségére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anyaszent Egyház javára. Urunk Istenünk, fogadd el híveit, könyörgéseit, és ezeket a felajánlott áldozati adományokat, hogy odaadó szolgálatunk révén a mennyei dicsőségbe jussunk. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható Örökisten. A bűn ugyan elszakította a fiaidat tőled, de Szent Fiad vére és Szent Lelked ereje által te újból magad köré akartad gyűjteni őket, hogy néped, amelyet a Szent Háromság egy Isten egyesít, a te mérhetetlen bölcsességed dicséretére egyházzá váljék, mint Krisztus teste és a Szentlélek temploma. Ezért mi is az angyalok kórusához társulunk, dicsőítünk téged, és újjongva zengjük. Szent vagy, szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenségben, Urak Istenem, dicsőséged betölti a mennyet és a földet, Hosanna.
Valóban szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod, az egész teremtett világ, mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által a Szentlélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és népet gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérünk tehát Istenünk, a Szentlélek által szenteld meg adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Annak emlékét ünnepeljük tehát Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan föltámadt, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára. Ismerd föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve, egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegye minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyessével, szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanukkal, védő szentjeinkkel és minden szenttel együtt. Az ő közben járásukba bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősíts meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat Ferenc pápánkat és László püspökünket, a püspökök testületét, a papságot, és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, vondd magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Elhunyt testvéreinket pedig is mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt
mi is örökre gazdagon részesülünk. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Isten szeretete kiáradt a szívünkbe a Szentlélek által. Ezért bizalommal így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Urunk Jézus Krisztus, Te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében. Add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Legyen békesség köztünk mindenkor. Isten báránya, Te elveszed a világ bűneit. Irgalmazz, irgalmazz nekünk. Isten Íme az Isten báránya. Íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akik meghívást kaptak a bárány lakomájára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékunkba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem.
tart hitem.
Könyörögjünk. Kérve kérjük fölségedet, Urunk Istenünk, hogy amint fiad szent testével és vérével táplálsz, tégy minket az isteni élet részesévé, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Legyen veletek. Legyen áldott az Úr neve. Most és Az Úr a mi segítségünk. aki az eget és a földet Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen hála. Mielőtt folytatnák, köszönöm, amikor Ferenc pápa Budapesten volt, akkor az Erzsébet téren, a templomban oda tolatta magát kerekesszékben a sajóládonyi roma gitáros csoporthoz. Én éppen ott álltam közöttük, mert ismertem őket, és ezzel az áldással áldottuk meg a Szent Atyát. De úgy, ahogyan ők tudják, azzal a tele szívvel, tele lelkesedéssel renget minden.
Úgyhogy felidéztétek az emléket, nagyon szépen köszönöm. Most ti jöttök. See